örömmel hoztuk, és köszönjük a listát, és használják egészséggel. Köszönjük szépen, és még egyszer a gyerekek nevében, a kollégák nevében nagyon szépen köszönöm. Hát kitartást a munkájukhoz, és minden jót tényleg. Nagyon köszönjük az adományokat. Hát igazán nincs mit, és mi köszönjük, hogy jó listát állítottak össze. Köszönjük szépen önöknek is, jó munkát, és minden jót. És önöknek is. Köszönjük.